Üres falból profi galériafal. Nézd meg, hogyan csinálja egy lakberendező. Ebbe a projektbe is Ipacséva lakberendezővel közösen vetettük bele magunkat. Az első lépés a koncepció kidolgozása volt. A képeket az Artbridge kínálatából választottuk ki színek, hangulat és elrendezés alapján. Miután megérkeztek, óvatosan kicsomagoltuk őket, és kezdődhetett a tervezés a falra. Mindegyik képet körbe rajzoltuk csomagolópapíron, így előre láttuk, hogyan fognak mutatni. A sablonokat feltettük a falra, addig mozgattuk, amíg meg nem találtuk a tökéletes elrendezést. Jó, akkor megcsináljuk normálisan, vagy nem? A papíron bejelöltük az akasztók helyét, majd egyszerűen átszúrtuk, így tudtuk, hova kerüljön a szög. Ezután már csak be kellett ütni a szöget, és feltenni a képeket. És íme a végeredmény egy karakteres, mégis otthonos galériafal. Ha te is harmonikus, jól átgondolt otthonra vágysz, nézd meg, hogyan segíthet benne Éva.